5 évvel ezelőtt vettük ezt a víztisztító készüléket, mert eddig ásványvizet ittunk, de az nagyon drága volt. És úgy gondoltuk, hogy valami költséghatékonyabb módszer kéne, mert a normál csapi víz elfogadhatatlan, fémes, klóros szagú, nem lehet fogyasztani. És megoldást kerestünk az interneten, és rátaláltunk egy víztisztító készülékre, azt megvásároltuk, mágneses víztisztító, érezhető a különbség. Pár alkalom után véletlenül nem tisztított vizet fogyasztottam, és éreztem azt a büdös, vasas ízét és a klóros szagát. Ahhoz képest a mágneses víztisztítóval megszűrt víz nagyon jó, csak ajánlani tudom.